be egy jegyzőkönyv a július 11-i tanácsülésről. Azzal kapcsolatban valakinek kérdése, hozzászólása van egy. Nincs, akkor kérem, fogadjuk el a jegyzőkönyvet, szavazunk róla. Köszönöm. Ki tartózkodik? Köszönöm szépen. Megkérem a polgármesterről, hogy mutassa be a napi rendi pontokat. Kedves képviselőasszony, jegyzőasszony, tisztelt képviselő! Tisztelettel üdvözlöm Önöket a júliusi soros tanácsülésünkön, amelyre egy 5 pontból álló napirendet terjesztettem elő. A harmadik napirendi pontot visszavonom, és megtoldom még 7 sürgősségi napirendi ponttal, amely az elmúlt 2-3 nap alatt vált aktuálissá, tehát a napirend a következőképpen fog kinézni. Az első pontnál javaslom jóváhagyni azt a kiviteli tervet, amely a polgármester hivatal hőenergetikai rehabilitációjára vonatkozik. A második napirendi ponton javaslom jóváhagyni azt a kiviteli tervet, amely Vibalszfalvi-Godosi szennyvíz és részben vízhálózat képítésére vonatkozik. A negyedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt az engedélyezési tervet, amely a kórházunk C6-os épületére vonatkozik, amely a belgyógyászatot és a járóbeteg rendelő felújítását foglalja magába. Az ötödik napirendi pontban javaslom jóváhagyni azokat a fizetésmódosításokat, amelyet a július 1-től megváltozott minimálbér alkalmazása jelent a polgármesteri hivatal organogramjában dolgozó személyzet számára. A hatodik napirendi ponttól sürgősségi eljárással kerültek be a napirendi pontok így. A hatodik napirendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a 48-as határozatunkat, amelyet a megyével társpályázatban a 122-es út 2-es etapjának a megpályázására nyújtottunk be. A hetedik napirendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a projektköltségvetést és műszaki gazdasági mutatókat, amelyet a megyei tanácssal közösen a 122-es út modernizálására nyújtottunk be. A 8. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni Balogh város részvételét a megyei programban, amely orvosi rendelők rehabilitálásával és modernizálásával foglalkozik. A 9. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni Kálnoki Dénes néhai királybírónak és főispánnak a mellszobra elhelyezését a Kálnoki kastély kertjében Miklósváron. A 10. napirendi pont keretében a városunk költségvetését javaslom jóváhagyni. 11. napirendi pont keretében 2 a kórház területén elhelyezkedő, közvagyonban lévő épületünk közvagyonból való kivételét javaslom jóváhagyni, és a 12. napirendi pont keretében javaslom megmódosítani az 52-es tanácshatározatunkat, valamint visszavonni az 59-es idei tanácshatározatunkat, amely a parkos pályázatunk második etapjáról rendelkezik. Kérem tisztelettel a napirendi pontok előterjesztett formájukban való elfogadását. Köszönöm szépen. Akkor kérem, szavazzunk, mivel mellett a napirendi pontokat így az előbb felvázolt formában elfogadjuk. Köszönöm szépen. Megkérem a polgármesteret, hogy az egyessel. Az első napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt a műszaki kiviteli tervet, amely a polgármesteri hivatal hőenergetikai rehabilitációját célozza. Mint már többször szó esett róla, és több tanácsülésen is felmerültek ezek a határozatok, a 907-es kormányhatározat szabja meg, hogy 4 fázisban kell tanácshatározattal elfogadni a különböző dokumentációkat, amelyek közberuházásokra vonatkoznak. Eljutottunk a kiviteli tervig, kérem elfogadni ahhoz, hogy tudjuk elindítani a közbeszerzést a munkálatokkal. Köszönöm szépen. 2. szakbizottságot. 2. szakbizottságban beszéltünk róla, felmerült néhány kérdés. A úgynevezett referáltó leírásban megjelenik a tervező által, ugye adatok vannak szolgáltatók, mint a szomszédság, és ott nem tudom, hogy mikor volt pontosan a terv csinálva, milyen dokumentációk után, de 4
esetben is elhunyt személyek neve szerepel. Hogy az valami problémát fogja okozni az alapjában. A szomszédságot a pénzügyi nyilvántartásunkból vettük ki. Tudjuk, hogy azóta, mióta elkezdtük a tématervet, azóta például a mellettünk az gazdát váltott, de ezek nem lényegesek. Tehát gyakorlatilag csak egy leírás része, hiszen beavatkozást nem végzünk. És magán a kerítésen sem végzünk beavatkozást. A beavatkozás kimondottan csak az épületet célozza, úgyhogy a telekhatár esetleges módosítás merül fel. Jó, és egy másik kérdés merül fel, van egy ott a leírásban csak, hogy az egyes számú esetben vannak előnyök, hátrányok. Igen, azon nem mondom. Ott az egyes, hogy is írjuk. Igen, tehát két forgatókönyv van, tehát minden egyes dokumentációban köteles a tervező minimum 2 forgatókönyvet kidolgozni, ami a beavatkozás intenzitását jelenti, és itt is kidolgozta ezeket a forgatókönyveket. A második forgatókönyvről van szó, amely magában foglalja nem csak ezeket az energetikai források telepítését, tehát ugye fotovoltaikus pannókról van szó, hanem a belső átalakításról is néhány részletet megad. Az egyik például a vizes blokknak az átalakítása. Most már a közintézményeknél követelmény, hogy a vizes blokkok a fogyatékkal élő személyek számára is elérhetőek legyenek, ezért a vizes blokkot ennek a megfelelően kell átalakítani, valamint az épület bejáratát kell megoldani olyan lejtővel, ahol meg tudják közelíteni az épületet, és az épületen belül is 2 helyen van olyan küszöb, amelyet ki kell küszöbölnünk, hiszen azt nem lehet kerekesszékkel meghaladni. Hát itt azóta végésítettek annyit ír, hogy avantázsú és dezavantážú scenáriók. Jól ezek fel vannak, akkor melyik a 2 és hogyan alap. Igen, így van, tehát ez az 1-es van elfogadva, hiszen azt az első dokumentációnak, tehát az intervenciós munkálatoknak a során kell meghatározni, ez az 1-es. Hibásan mondtam én, hogy 2-es, tehát ez az 1-es forgatókönyv volt elfogadva. Tehát az egy 2-vel korábbi fázis. Ugye az első a konceptuális jegyző tématerv, a második az intervenciós munkálat, akkor kell ezeket a forgatókönyvet elfogadni, akkor az engedélyezési terv és végül a műszaki kiviteli terv, most mi ebben a fázisban vagyunk. Hogy ne legyen a továbbiakban, hogy sok mindenre belefér más helyen. Tehát ez csak más helyen. Köszönöm, hogy elkezdtem sajátos olyan. Köszönöm szépen. Valaki másnak kérdése hozzászólása? Nincs, akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk az 1-es napirendben. Köszönöm szépen. Akkor meg kérem foglalni a 2-es. A 2-es napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt a műszaki kiviteli tervet, amely a Hugarszfalvi Bodosi szennyvíz és részben vízhálózat megépítését célozza. Itt is a korábbi fázisokat már elfogadtuk, azért van szükség erre, hogy a közbeszerzési munkátokat elkezdhessük, illetve még ez a határozat szükséges ahhoz, hogy a Szalini programhoz letegyük a barokhoz hasonló. Köszönöm szépen. 2-es szakbizottság. 2-es szakbizottság elfogadása javasol. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása? Nincsen. Dallam. Csak egy annyi, hogy ha esetleg a munkálatoknak kerül a sor, akkor most lehetetnek azt, hogy Nyilván fogja, de az megfelelő időtávolságból lesz, amikor azt az aszfaltot a valószínűleg fel is kerül. Köszönöm szépen. Más valakinek? Nincsen. Akkor kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a 2-es napirendet. Köszönöm szépen. Akkor a 4-es is hallgatunk. Igen, tehát a 4-es napirendi pont keretében a kórházon C6-tal jelölt épületét, azt, amely a belgyógyászatot és a járványbeteg rendőrét foglalja magába, szeretnénk felíteni, és ehhez ebben a napirendi pontban javaslom jóváhagyni az engedélyezési tervet, hogy tudjuk kiadni az építési engedélyt erre.
szépen. Kettes szakbizottság. Kettő szakbizottság elmondása Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Nincsen, akkor kérem szavazunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a határozott tervezetet? Köszönöm szépen. Polgármester úr, következő napi. Az 5. napirendi pontban javaslom módosítani a polgármester hivatal alkalmazottának a fizetését. Mindenki tudja, hogy július 1-től a minimálbér megnövekedett 3300 lejről 3700 lejre, és mivel az alkalmazottak fizetése adott koeficiensekkel való szózással van kiszámítva, ezért szintén meg kell növelni a törvény értelmében ezeket. Azt jelenti, hogy az 1-es az 3300-ról 3700-ról változik, és két kitételt szeretnék hozzátenni, hogy ez a fizetésnövelés nem érinti az alpolgármester és a polgármester fizetését, rájuk ez nem vonatkozik, valamint van 4 olyan vezető tisztségben lévő munkatársunk, akinek nem érinti a teljes növelés, hiszen a teljes növelés, ez a 400 ez 12,12%-ot jelent, nem érinti a teljes fizetését, mert már az alpolgármester fizetésének a plafonjához közel vannak, és a különböző hierarchikus struktúrák figyelembevételével nem lehet a fizetésüket 12,12%-kal növelni. Ezek a munkatársaink, a jegyzőasszony, a szociális igazgatóság igazgatója, a főépítész és könyvelő, az ő fizetésük csak nagyon kis százalékban, vagy meg egyáltalán nem. Kérem tisztelettel az elfogadásra. Köszönöm szépen. Egyes szakbizottság. Egyes szakbizottságot tárgyalásra javasol. Köszönöm szépen. Hármas szakbizottság. Hármas szakbizottságban is tárgyalás elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása? Nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a területet? Köszönöm szépen. Polgármester úr, megkérem a következő. A következő napirendi ponttól kezdve, ezek mind az újonnan betűzött, viszont nagyon fontos és sürgős napirendi pont. Egyrészt a 6. napirendi pont keretében javaslom módosítani azt a 48-as számú idei határozatunkat, amelyet Kovászna megyével társpályázóként a 122-es számú megyei út rehabilitálására fogadtunk el. Benyújtották a pályázatot, különböző tisztázások nyomán változott néhány dolog ebben a pályázatban, és ezért úgy a 6-os számú, mint a 7-es számú napirendi pontunk arra vonatkozik, hogy módosítunk rajta. A 6-ossal megmódosítjuk a projektben való részvétel tényét, tehát azt jelenti ez, hogy a 2-es etapra benyújtott pályázat főszámait, illetve a 7-esben a projekt általános költségvetését és aktualizált műszaki gazdasági mutatóit a megadott mellékletek szerint. Nagyon fontos ez a beruházás a mi számunkra is, hiszen ezen keresztül érjük el Sepsiszentgyörgyöt, látják önök is, hogy hatodban folynak most pillanatnyilag a hídfelújítási munkálatok, még aszfaltozási munkálatok is vannak elmaradva, ami minket érint az Biba aszfalt főutcájának a második rend kopóréteggel való leterítése. Az elmúlt költségvetési ciklusból befejezték december 31-ére, azután elvégzett munkák már ennek a pályázatnak a terhére vannak, úgyhogy kérem tisztelettel ezeknek a határozatnak az elfogadását. Elsősorban most a 6-os napirendi pont elfogadása. Köszönöm szépen. Ez a 2-es szakbizottságnak a feladatra. Aztán nevezzük. Költségek vagy? De számukra nem generál költségek. Nem. Kettes szakbizottság, az még érnek. Elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása? Nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 6-os határozott területet? Köszönöm szépen. A 7-es ugyanez. Igen, amint az előbb említettem, a 7-es ugyanehhez a projekthez kapcsolódik. Itt ennek az etapizált projektnek az aktualizált általános költségvetését, valamint az aktualizált gazdasági műszaki mutatóit kell elfogadni a megadott mellékletek szerint. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Az egyes szakbizottságot már megvégezik őket, ez a elfogadásra javasol. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás? Nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk ezt a 7-es határozott területet?
Köszönöm szépen. Neki a polgármester akkor a 8-as bemutatása. A 8-as napirendi pont keretében javaslom a tisztelt önkormányzatnak, hogy hagyja jóvá, hogy abban a megyei finanszírozási programban tudjunk pályázni, amely a falusi környezetben létrehozandó vagy felújítandó orvosi rendelőket résztámogatja. Konkrétan 25 000 erre lehet pályázni a megyei költségvetésből. Mi ugye már az év elején a költségvetéssel jóvá hagytuk, hogy a Miklósvári orvosi rendelőt kialakítjuk az óvoda volt épületéből. A munkálatok folynak, lehetőség van arra, hogy pályázunk a 25 000 erre. Elfogadtunk egy olyan határozatot is, amellyel megváltoztattuk az ingatlanok a rendeltetését, óvodából orvosi szolgálatok számára kialakítandó térré, ezt végigvittük a telekönyvön, és ott is már úgy van beegyezve. Kérem tisztelettel a napirendi pont elfogadását, hogy ezzel tudjunk pályázni, és ezáltal a megyei tanácstól 25 000 támogatást nyerni a munkálatra. Köszönöm szépen. Egyes szakbizottságot kérdező. Szakbizottság elfogadása javaslat. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Péter. Az kérdésem az lenne, hogy akkor ez a pályázat nyilvánítődik, akkor az elvégzett munka is belemennek, vagy csak az ettől arra felé elvégzett munka? A teljes egészében. Tehát a munkálatok körülbelül 170 000-re kerülnek, és ebből 25 000-re finanszíroznak. Tehát a pályázatot addig kell letenni, mielőtt megtörténne a recepció és a kifizetés. Most ezt a tanácsadózatot jóvá hagyjuk, jövő héten benyújtjuk, ők is döntenek róla, és utána fog megtörténni a recepció meg a kifizetés. Köszönöm szépen. És akkor kérem szavazunk, ki van mellette, hogy elfogadjuk ezt a 8-as határozattervezetet. Köszönöm szépen. Akkor a 9-es. A 9-es napirendi pont keretében javaslom az önkormányzatnak, hogy engedélyezze a Miklósvári Kálnoki kastély kertjében Kálnoki Dénes valamikori háromszéki királybíró és főispán mellszobrának az elhelyezését. A 2024-ből származó 2930-as koncesziós szerződés értelmében ez a Miklósvári kastély 49 esztendőre a Kálnoki Alapítvány tulajdonában van. Kálnoki Dénes ennek a családnak az egyik felmenője volt, és a Kálnoki kastélyt ő birtokolta. Főispánként, királybíróként, keleti utazóként, afrikai meg arab vidékek utazójaként, regényíróként, naplóíróként ismert, és az alapítvány javasolta egy mellszobor állítását, amelynek a teljes költségét ő viselte, mintegy 100 000 lejre került a dokumentációval együtt. Mielőtt kiadnánk az építési engedélyt, mivel koncesszióban van a terület, de a terület tulajdonosa továbbra is a Barótvárosi Önkormányzat, ezért szükséges, hogy egy jóváhagyást adjunk erre az építési engedély kiadását megelőzően, hiszen egy közvagyonról van szó, és miután ez a szobor fel lesz állítva, a szobor maga is átkerül a város közvagyonában megfelelő értékkel együtt. Kérem tisztelettel ezért elfogadni ezt a határozatot, amely jóváhagyja a Kálnoki Dénes mellszobra felállításának az engedélyezési műszaki tervét, a mellszobor felállítását a Kálnoki kastély kertjében a Buxus labirintus közepében, és beveszi a megvalósulás után, telekönyvezés után a város közvagyonába ezt a szobrot is. Köszönöm szépen. Kettes szakbizottságot kérdező. Elfogadásra javasolja megteszünk. Köszönöm. Kérdésem vagy hozzászólás? Nincs, akkor kérem szavaznunk. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a határozattervezetet? Köszönöm szépen. 10-es. A 10-es napirendi pont keretében javaslom elfogadni Barótváros költségvetésének a módosítását, amely ezúttal teljes egészében a kórházunk költségvetését érinti. A bejöveteli részén 3 tételben javaslom a következő módosításokat tenni. Egyrészt a Simonfi Sámely Alapítványtól 2500 lehet bevenni, amelyet speciális rendeltetésként az udvarhelyi ingázó orvosi személyzet ingázásának a támogatására szeretnénk fordítani. Utána a biztosítóháztól 161 000 lej bevételét a költségvetésbe, valamint az országos alaptól 837 000 lej a július 1-én ott is bekövetkező fizetési alap növekedésének a fedezésére.
Ennél fogva tehát a kilépési oldalon 2 tételben javaslom módosítani, összesen 1.500.000 lej költségvetést, azaz fizetésekre 837.000 lej többletet, javak és szolgáltatásokra 163.500 lej többletet. Bármilyen kérdésük van, tisztelettel üdvözlöm Manca Gabriela kórházmenedzser asszony, kérem bármilyen részletkérdésük van, tegyék fel a menedzser asszonynak. Köszönöm szépen. Egyes szakbizottságot kérdezem. A szakbizottság állandósra javasolja. Köszönöm. Kérdés, hozzászólás vagy nincsen. Kérem szavazzunk, ki van mellett, hogy elfogadjuk a határozott tervezet. Köszönöm szépen. 11-es. A 11-es napirendi pont keretében javaslom a város közvagyonából a város magánvagyonába áthelyezni azt a 2 épületet, azt a 2 építményt, amely pillanatnyilag a városi kórház területén fekszik, és lóistáló, valamint disznópajta néven van bejegyezve a 29.016-os telekönyvben. Ezek az épületek az ingatlan leghátsó részén fekszenek, a Baroki Szabó Dávid utcai bejárat mellett, és azért kell a város közvagyonából áthelyezni magánvagyonába, mert hogy le kell bontsuk ezeket, hiszen oda kell felépítsük az ő helyükre azt a 275 köbméteres víztartályt, a víztisztító berendezést, valamint a generátorházat, amely a kórházfelújítási projektünknek az első etapjában még az idén fog megvalósulni. Ebben a pillanatban a közbeszerzésnek a végén állunk, és a jövő hét elején megkötjük a szerződést a kivitelezővel, amely megfelelő ajánlatot adott le. A közvagyonunkból való kivétel azért is fontos, mert elkészítettük közben erre a 2 épületre a bontási dokumentációt, ahhoz, hogy kiadhassuk a bontási engedélyt és elvégezhessük a bontási munkát, amely előfeltétele a terep átadásnak a kórházunkból felújítási projektjét megnyerő kivitelező számára, egyszer ezeket a procedurális lépéseket el kell végezni. Tehát tisztelettel kérem a 11-es napirendi pontot az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Kettes szakbizottság. Kettes szakbizottság elfogadása. Köszönöm. Kérdés, hozzászólás. Nincsen. Kérem szavazzunk, ki a mellett, hogy elfogadjuk. 11-es napirendi. Köszönöm szépen. 12-es. A 12-es és egyúttal az utolsó napirendi pont keretében javaslom megmódosítani az idei 52-es határozatunkat, valamint javaslom visszavonni az 59-es határozatunkat. Mindketten a partos pályázatunk 2-es etapban való pályázásáról szóltak. Amikor elfogadtuk az 52-es határozatot, akkor a konzultáns által előterjesztett verzióban fogadtuk el. Később 3 rendben érkeztek tisztázó kérdések a központi fejlesztési régiótól, amelyek mind különböző módosításokat generáltak. Az utolsó az volt, amikre az utolsó azonnali tanácsülést hívtuk össze, akkor úgy vélték, hogy a C+M értéken kívül a többit nem kell feltüntessük, tehát csak az építkezés és a szerelés munkálatait. Most viszont lezárták úgy az 1-es etapot, mint a 2-es etapnak az evaluálását. A szerződéseket ennek a hónapnak a végéig alá is kell írják a kormányhatározat szerint. Ez amúgy ugyanabban a csomagban van, mint amit az előtt a 122-es útra a megyei tanács esetében elfogadtunk, és ezért egy újabb módosítást javasolnak, mégpedig azt, hogy az összérték szerepeljen, a 9-es artikulusban, amelyet gyakorlatilag megmódosítunk, amely magában foglalja az 1-es etapban rendelkezésre álló, de el nem költött pénzt, valamint a 2-es etapban teljes egészében megpályázott pénzt. Az egész gyakorlatilag ez csak azért van, hogy ők tudják a 2 etapban megpályázott pénzt összekötni, és együttesen összekötve elszámolni az Európai Unió fele. Gyakorlatilag a 2-es etapban megpályázott pénzösszegek nem változnak, ugyancsak az a 2.652.000 lej marad, amiből mintegy 1.550.000 lejt kell kifizessünk a 64-es sürgősségi kormányrendelet értelmében a kivitelezőnek a szerződés munkálatainak az átkiigazítása címén, ugyanakkor körülbelül 400.000 lejt kell visszakapnunk a saját költségvetésünkbe arról az első 3 számláról, amelynek az átkiigazítását
mi a saját költségvetésünk előlegeztünk, valamint a többiek a plusz tervezési és a konzultációs díjakra mennek el. A lényeg, hogy ez nekünk újabb költséget nem generál, gyakorlatilag egy adminisztratív akta, amit elfogadunk, de ezzel nem kell költségek felvállalására kötelezni magunkat. Kérem tisztelettel ennek az utolsó napi rendi pontnak az elfogadását is. Köszönöm szépen. Egyes szakbizottsághoz kérdezem. Szakbizottság elfogadása javaslom. Köszönöm szépen. Kérdés, hozzászólás. Nincsen, kérem szavazunk. Jól mellett, hogy elfogadjuk a 12-es szavazatát. Köszönöm szépen. És az utolsó napi rendi pontot elférék következik. Valakinek kérdése? Csaba. Köszönöm a szót. Hát igazából én nagyon szerettem volna én is, mint tanácsos határozattervezetet készíteni, de az igazság, ez nem egy egyszerű dolog. Tudom, hogy kaptam volna segítséget, viszont én ezt inkább szakemberekre bíznám, és semmiképp nem szeretném azt, hogy ez mellett elmenjünk. Azért van egy pár dolog, amit szerettem volna, hogy így nyomot hagyni, hogyha már 4 évig túltam. Én ezt még egyszer említettem volt a polgármester úrnak, ő biztatott, hogy ezt meg kéne csináljam, de én ezt mondom, szakemberekre szeretném bízni. Ugye úgy van, hogy a fizikai személyek az ingatlanadókat, hogyha március 31-ig fizetik be, akkor bizonyos százalékban kedvezményt kapnak. Én azt szeretném, hogyha ha jól tudom, akkor 10% van a fizikai személyeknek, és 7 a cégeknek, a vállalkozóknak. Én azt szeretném, hogyha ezt meg lehetne oldani, hogy a cégek is ugyanígy 10%-ban részesüljenek, hogyha ez lehetséges valamilyen formában. Másik, amit én is máshol láttam, meg hallottam is, hogy úgy segítik a fiatalokat, tehát az önkormányzat úgy segíti a fiatalokat, pontosabban azokat a nőket, akik szülnek gyereket, hogy egy bizonyos pénzösszeggel támogatják, tehát mondjuk egy 2000 láj, ami természetesen ezt valahogy úgy kellene megszabni feltételekhez, hogy úgy a fél, mint a feleség dolgozzon, tehát hogy munkával legyen állással rendelkezzenek. Viszont ez egy nagy segítség lenne, hogyha például most egy 20 éves vagy akár 30-40 éves nő szül egy gyereket, akkor ezzel, hogyha támogatni tudjuk, szerintem ez egy jó dolog tud lenni. Jelezték, hogy a Rózsa utca külső felében, tehát a külső kiszolgálótól kifele parkolókban vannak elhagyatott autók. Ezt nem támadásként említették, hanem azt szeretnék, hogyha lehetne erre valamilyen megoldást találni, hogy most az igazság, hogy akinek mondjuk le van robban az autója, vagy nem tudta eladni az autója, vagy sajnos, hogy nem lehet onnan elvinni, az sincs hová elvigyen, mert tömbházba jut, tehát nincsen garázsa, nincsen lehetőség elvinni, viszont fogunk egy helyet, hogy erre tudnánk-e valamilyen megoldást találni, hogy mondjuk vagy mi telephelyünkre, vagy valahova olyan helyre, ahol az ne legyen útból, tehát más, egyre több az autós, akkor hogy lehessen parkolni. A negyedik dolog az az, hogy a Petőfi utcából bemegyünk, és lefele nem tudom, az az alsó víz utcának számít, a hídról, hogy jobbra térünk lefele. A Patak megyében tudom, hogy ez a vízügy dolga, csak hogy azt szeretnék, hogy mit tudunk nekünk szólni, vagy a polgármester úr esetleg tud szólni, hogy annyira felnőttek a fák, hogy most is kijött a víz, és nem is úgy nagy esőzés úgymond. Ez később még nagyobb probléma, vagy az úgy, hogy hogyha esetleg lehet meg beszélni, tényleg rendes fák nőttek olyan szinten, hogy jó. És akkor most, amíg befele jöttem, akkor jeleztem az egyik Kossuth utcai lakos, hogy itt a kultúra előtt is elég nagy a bűz, hogy esetleg nem lehetne, hogy megnézni az autóval, vagy esetleg alfonsak, vagy így húzatást, vagy mit lehetne, hogy ennyi lenne az én kérésem. Az első kettőt azt szeretném, hogyha a határozat készülne, a másik kettő az. De még bekészül határozat, az adók és illetékek határozatban minden évre külön határozzák ezt a bizonyos úgynevezett bonifikációt vagy kedvezményt. Ez éves az a határozat, bocsánat, hogyha még az elhagyatott autókra van
alkalmazni. De nem szeretnénk hozni. Tehát nem kell határozatot hozni, mert Azt tudom, hogy nem is szeretem. Tehát az első kettőre szeretném. Az első kettőre szeretném csak. A másik kettőt csak megoldást találni, hogy segítsük azt is, aki a tulajdonos, de nem tud járni, nincs hová elvigye. Tehát, hogy segítsünk neki valamilyen formában. Tehát nem megbüntetni kéne, vagy valami, hanem valahogy megoldást találni rá. Jó, válaszolok ezekre. Tehát ahogy mondtam, elződni is az adókedvezményekről mindig a következő évi adók meghatározásának hozni határozatot, ami november-december folyamán történik meg, ugye, mint az eddig esztendőkben is. Volt ilyen, fel tudom vetni ezt természetesen, hát az már egy másik önkormányzatnak lesz a dolga, mert mondom, november végi, decemberi kérdésről van szó. Én megígérem a képviselőnek, hogy én ezt a javaslatot felvetem, és akkor lássuk, hogy mit fognak dönteni a képviselők. Az anyag, ki is mondom, mert egy babakányokra csomagnak hívják ezt, és vannak valóban olyan háromszéki községek is, ahol alkalmazzák, jónak találom, támogatom ezt az ötletet, utána fogok nézni, és az önkormányzat elé terjesztem, hát egyelőre csak a frakcióknak, a képviselő úrnak, nézzük meg, hogy ez mit jelent, ahol működik, hogyan működik, miből áll, illetve a mi anyagi lehetőségeinket, és nyilván fogom tájékoztatni önt is erről, és hogyha azt mondta, hogy esetleg a mi szakembereink terjeszték el, nem akar ön dolgozni rajta, akkor ha előterjesztés születik, akkor mindenképpen az ön inspirációjára születik. Köszönöm. A Rózsaici parkolóban elhagyott autók, egyet ismerek én is, és vizsgáltuk a helyzetét, ez a külső önki melletti parkolónak a legelső részén van. Az az igazság, hogy korábbi években is eljártunk ilyen autóknál, de egyszer kellett tisztázni a helyzetét. Tehát mondom konkrétan, volt egy elhagyott autó az új soron, egy piros Dacia, az szépen meg volt mohásodva, azt mi szállítottuk el. Voltak olyan autók, például a C3-as könyvház háta mögött, amikor kezdődtek az Anneli-park kialakítási munkálatai, hogy azonosítottuk, felszólítottuk, összeállított el. A megjegyzést egy helyen van találom, elmondom ugye a munkatársainknak, megpróbáljuk ezeket megoldani, hiszen a parkoló hiány az általános, nem csak világszerte, hanem valóban is. Az alsó vízutcában a fák, a patakmederben megnézzük, a polgármester ezt... Tarton belül vannak a az biztos, de a tarton belül van. Igen, hogyha szükséges, akkor de mindenképpen tudjuk jelezni a vízügynek, hiszen az az ő adminisztrációs területe, hogy egy esetleges nagyobb víznél ne akadályozza a lefolyást, úgyhogy ezt akkor átiratba fog jelezni. Kossuth utcai bűző moshalunk először. Ebben a pillanatban az igazság, hogy a szolgálatvezető van szabadságon, valamint jól megnézzük, Géza is, de ezt megnézzük, ez nem pont, utána járunk. Eddig is ezzel az autóval nagyon jól tudtuk boldogulni, tehát gyakorlatilag annyi munkánkat megkönnyebbítette, amit korábban heteket kellett várni, amíg Szentgyörgyről jó pénzért eljött az autó, hogy egy kicsi ékszerre tettünk szert, nagyon sok ilyen dolgot megoldunk vele, ezt is megfogjuk. Köszönöm szépen. Másnak kérdése. Az első, azt mondta a kérés, hogy ezt az új napirendi pontos listát is a felszínben tanácsosoknak képviselőknek. Ezt 12 azt megkérem a kollégákat. A második kérdés, hogy a harmadik napirendi pontról az miért került rá végre. És a harmadikat is, az a visszatérő Vázsontér a Petőfi utcára. Az érdemes volt felállni. Jó, tehát pillanat ezt lejegyzem, már ezeket utólag nem szoktam nézni. Harmadik napirendi pont azért kerültem, mert egyszerűen nem volt kapacitásunk elkészíteni a dokumentációt hozzá. A tervező az ő részét elkészítette, de figyelembe kell venni, hogy közel 2 hónapos számvevőszék ellenőrzésünk van, és írtózatos mennyiségű adatot kérnek. Munkatársaink csak egy mondatban leírt kérésben, vagy 2 ember 2 napig keresi az archívumban, szkennel, fénymásol, számol, tehát nagyon-nagyon le vagyunk terhelve. 1. 2. Pillanatnyilag 5 kivitelezési licit zajlik. Ott is le vannak terhelve a munkatársaink. Elkezdődtek a szabadságolások, egyszerűen most elragyulása nem tudtuk megtenni, a
következőre benne lesz. Plusz egy munkatársunk a héten le is betegedett, tehát sajnos nem tudott dolgozni. Pontosan az, aki a referátumokat úgy készítve, csak nem tudtuk, hogy úgy marad, de abban 3 hónappal ezelőtt kb. Elkészült, és mivel hogy át kellett nézni jók-e benne a szabályokat, és nem volt, aki átnézni. 3 hónap ezelőtt elkészült, de a tervező módosított rajta, és egyszerűen emberi kapacitás nem volt, hogy ezt megoldjuk, ezt őszintén zavarjuk. A Petőfi utcával kapcsolatosan az ember egyik szeme sír a másik nevet. A nevetés az az, hogy egy hosszú procedúra végén eljutottunk oda, hogy licit lejárt, ugye a múlt még nem tudtam elmondani, hiszen addig nem publikus, amíg nincsen kiközölve az eredmény, tehát a megyei útügy nyerte meg. És elmondom azt is, hogy hogyan, tehát 2.038.000 volt az áfa nélküli összeg, amelyet a módosított növelt költségvetéssel kilicitéltünk. Az első ugye 1.512.000, végül 1.719.000 plusz áfa értékben nyert el az ügyt. Volt egy másik cég is, amely 200.000 drágább ajánlatot adott. Szerződést megkötöttük, garanciát létrehozta, és a mai napra hívtuk össze az illetékeseket, a tervezőt, az ellenmérnököt, kivitelezőt, valamint azoknak a vállalatoknak a képviselőit, akik nekünk jóváhagyást adtak a munkátok elvégzésére. És amikor összegyűjtünk, akkor a gázvállalatok munkatársai mondták, hogy egy dologot azért szeretnének jelezni, hogy az utca kialakítása pontosan azért, hogy egy jó, megfelelő, sokáig tartós útréteget alakítson ki, az egy 75 cm-es ásást és egy 60-65 cm-es új visszatöltött rétegrendet foglal magába, hogy a gázcsövek azok 40-50 cm-en vannak, és a bekötések még olyan is van, hogy 20 cm-en. Ezért akkor fogtuk magunkat, elmentünk a terepre, egyet meg is tudtunk állapítani, mert a protekciós cső, ami beköti a branchamentet az egyik házba, az megint, hogy 35 cm mélyen van, és ezért a munkálatot úgy, ahogy az meg van tervezve, nem lehet elvégezni. Hiszen miről van szó, hogy nézzünk befelé a Petőfi utcán, a jobb oldali útsávnak valahol a közepén és a szél lefele megy a fővezeték befele, ami, ahogy mondják, 50 cm mélyen van, és onnan azok a bekötések, ami a bal oldalra megy, tehát az átszeli az egész utat, azokból egy sincs mélyebben az elmondás szerint, mint 50 cm. 75 cm-re kiásnak, akkor ezek a levegőben maradnak, és ugye 75 cm ez nem elég csak visszatölteni, ezt az vissza is kell rétegrendenként tömöríteni, ezért ezt elvégezni lehetetlen. Ezért az a döntés született, hogy a holnapi nap a kivitelező elvégez 6 szondaásást. Meghatároztuk, hogy milyen pontokon, minden utcából, minden van zsákutca is ott is, hogy megállapítsuk, hogy akkor a valóságban milyen mélyen helyezkedik el, és hogyha nincsen meg az a minimum 75 cm, akkor a gázvállalathoz fordulunk, és megoldást kell erre találni. Na most erre a konkrét megoldás mi lesz, azt nem tudom hivatalosan elmondani, valószínűleg új gázhálózat kialakítása lesz, mert hogy az eddigi tapasztalat, mert ugye nem csak egy helyen találkozik ezzel az ember, az eddigi tapasztalat azt mutatja, hogy ebből az lesz, hiszen ezt a hálózatot már körülbelül 30 vagy több mint 30 éve fektették le, és magának egy ilyen fémcsőben létesített hálózaton magának működési ideje 30 év, tehát gyakorlatilag ki kéne cserélni. Ezért mondom, hogy az egyik szemem nevet is, meg sír is, mert hogy azt nem tudom megmondani, hogy mennyi időre akasztotta meg ezt a munkálatot. Azt sem tudom megmondani, hogy ezt ki fogja elvégezni, viszont az abból a szempontból jó, hogy ha most a mi útbeavatkozásunk előtt az elvégződik, megfelelő mélységben helyeződik, akkor nem fog megtörténni az a probléma, hogy a Bányász utca, a December 1, a Rózsák útja, a Kifli-negyed és a Pékár utca egy pár évvel ezelőtt volt aszfaltozva, és a tavaly megérkezett a gázvállalat, hogy ki szeretné cserélni az összes gázcsövet alatt. Mert ott is elmúlt az a bizonyos 30 esztendő. Mi úgy gondoljuk, hogy mivel az önkormányzat gázt nem szolgáltat, az ő feladatai az infrastruktúra karbantartása, de gázt nem szolgáltat, ebből jövedelmet nem valósít meg, a gázhálózat nem az ő tulajdona, ezért a Diszigáz nevű cégnek kell ezt a munkálatot elvégezni. De mondom, ennek jövő héten tudunk utána nézni, amikor a szonda megállapítja, hogy miről is van szó. Úgyhogy a Petőfi utcáról még sokat fogunk beszélni. Először nem volt telekönyvünk, aztán nem volt tervünk, aztán nem volt építésünk, aztán nem volt pénzünk, most minden van, kivitelező is van,
aki neki fogna, de ezekkel a körülményekkel nem tud neki fogni. Úgyhogy a Petőfi utca helyzete pontosan így áll. Sajnos, hogy én tanulja voltam a Béke utca, a Piac utca, ennek a fázisának, a saját házamnak majdnem elrontotta. Míg ahogy azt mondtam, 80 centire van az ásni, nyugodtan lehet ásni, és 22-s féle volt a bevezetés. Úgyhogy a Veszkovától egy centire húzott feleség. És ott azt mondtam, hogy őket nem érdekli, találja ki az útázték, hogy őket csinálja meg, de nekik ilyen és olyan feltételekkel legyenek ki azt csinálni. Itt is úgy van, hogy az a jóváhagyás, amit írásba adtak, azt mondja, hogy 90 cm mélyen van. Az az egy, amit láttunk, azt megnézzük 30 cm. Javaslom, hogy ezt fel lehet esetleg használni, hogy 90-et is, csak 20 cm. Természetesen erre hivatkozunk, hogyha megállapítjuk, hogy mennyi a valóság, akkor az ő által kiadott dokumentációval nincsen összhangban. Ezért végezzük ezt a hosszúoldásást a hónapok folyamán. Másnak a kérdése, hozzászólása. Nekem nem igazából kérdésem, nem is két, nem csak rákosokra. Tényleg, hogy a vizet oldani rendről a karrier. Az alapolgáson egy útnak is említettem, hogy egy útgédére egy kicsit a kavics mosolyig még elég tűrhetőző, de lenne tovább már olyan, hogy az autók minden nem tudnak elvenni. Többen azt jelezték, hogy jön lesz egy kicsit meg, nyomott egy kicsit meg tanúzalni a család valamivel. Most ásságosabb idő is van, egy kicsit lazább az útra, ha meg lehet ezt oldani. És a másik pedig az, hogy most már tudjuk, hogy használni tudjuk az útszélet. Tehát Rákoson keresztül elég búrjanos, úgymond a két útszéle. Esetleg még jövőn, hogy vendégek is jönnek Magyarországon, hogy a lábaddig ezt jönnek, közepéig ezt megoldani, hogy kicsit valahogy mutasson is az útszélet, hogyha lehetséges. Az útjavulást minden további nélkül meg tudjuk tenni, nincsen ennek akadályok. Megfelelő időben kérem a polgármester, hogy szervezze meg a rendelkezésünkre álló géppel és munkaerővel. A kaszálást pedig az elmúlt 4 évben minden évben 3-szor elvégeztük. Az idén is egyszer elvégeztük. A másodiknak most fogtuk neki, mindig úgy fog neki, hogy Barót-Bibarcfalva az első szakasz, Bibarcfalva, Nagybacon a második szakasz, Barót-Vécér a harmadik, utána Köpec, utána Felsőrákos, utána Miklósfalva, ugye szakaszonként. Tehát a második az pontosan jövő héten következik, ugye jól tudom, akkor most és egy harmadikra is rossz szokott kerülni általában október közepén, október elején. Úgyhogy le volt kaszálva eddig, mondom 3-szor minden ment, ezután is meg lesz. A második is következik. Másnak kérdése? Itt a Rákos és a vízről jutott eszembe, hogy most volt ez a víz probléma, hogy ott a környéken és a vízhiány. Ott van az a nagy mennyiségű víz a Rákosító. Azt nem lehetne valahogy valamiképpen felhasználni, tehát nem indul víznek, hogy de ilyen vízhiányos megoldást, hogy onnan. 3 évvel ezelőtt, amikor a bizonyos nagy megyei vízállató programban résztvevő szereplők, tehát az Akvakov Társulás, a Goszkó szakembere és a Danekov Boszúti szervező cég szakemberei többször jártak itt, akkor én magam javasoltam ezt. Van néhány akadálya, jogi meg műszaki engedélyezési akadálya is van ennek a dolognak, de úgy gondolom, hogy egyetértek a képviselővel, hogy ez középtávon, tehát ilyen mondjuk 1,5-2 évtizedes távlatban ez aktuális fog lenni. Egyrészt ugye látjuk, hogy olyan melegek vannak, hogy felső Háromszéken már 3 patak kiszállt az elmúlt hetekben, és a mieinknek is nagyon megcsapant a vízhozama. Plusz hozzá kell tegyem, hogy mivel úgy havonta legalább nincs egy nagyobb víz, ami megmossa gyakorlatilag a patak felekén lévő köveket, kavicsokat, azok el vannak hóhásolva, tehát ráadásul megnézi az ember a patak felekén a kövön ott a moha, a leveg minden hosszú szakál, szakadnak le a kicsi darabok, a formos vízünk csúnyabb, mint egy cappuccino. Csúnyabb, mint egy cappuccino, és amikor Baróton mutatják, hogy a fehér gagylóba elszíneződött, akkor én néha még csodálkozok, hogy bár azt a minőséget meg tudjuk belőle csinálni. Tehát teljes kávé színű vízből dolgozunk egész tavasz óta, hóolvadás óta. És hóolvadás majdnem nem van sem. A bányató felhasználásának
következő akadályai vannak, egyrészt jogilag. Az önkormányzatunknak nincsen területe a Bánya tó területén, vagy pedig mellett. Ugye ezt tudják az emberek, hogy a 90-es években ki volt mérve, az emberek gazdálkodtak, és a külszíni fejtés azután keletkezett. Tehát azokról, pont arról az zónáról van szó, amelyről kiadtunk 621 ingyenes telekkönyvet. Valakinek ott a közepében, 40 hektár közepében van 15 árja, annak a szélében szöveget leütni nem lehet, igaz, el se számít senki, de egy dolog biztos, hogy a városnak nincsen benne tulajdona. A másik, ezt a tervezőkkel néztem is, leveleztem is, és bemutatták a szabályokat, hogy alapvetően bányakitermelésben keletkezett tóból ivóvíz számára ivóvizet vételezni vagy nem lehet, vagy pedig egy hosszú bevizsgálásos folyamattal. Ami azt jelenti, hogy amikor a tó elérte a feltöltődésének a maximumát, most már valahol ott van a tudomásunk szerint, akkor 5 éven keresztül kell monitorizálni a vízminőséget, és azoknak az eredményeknek az alapján kell megállapítani, hogy az ivóvíz számára használható-e, vagy pedig lehet-e tisztítani ivóvíznak. Hiszen azt mondják, hogy itt az a probléma, hogy nem egy felszíni tóról van szó, hanem egy olyan tóról, amely egy invazív beavatkozás következtében, ugye ez kb. 80 méter mély, nagyon sok földréteget átvágott, és azokon a földrétegeken elhelyezkedő talajok, ásványok, kőzetek, a víz által természetes módon kioldott tartalom, az milyen arányban van jelen. És akkor azt mondták, hogy 2025-ben tekinthető úgy, hogy befejeződött a tónak a kialakulása, és onnantól 5 éven keresztül kell próbálkozni monitorizálni, hogy ezzel mi lesz. És még ezen kívül ugye megvan, hogy az infiltráció a tóba hogyan keletkezik, tehát a kavicságon keresztül az óvó beszivárog, de meg kell oldani egy kimenetelét is, mert hogy ezeknek a tavak csak úgy tudnak ivóvízzel hasznosíthatók lenni, amennyiben van rajta nem egy óriási, de mégis egy adott mennyiségű cirkuláció. Tehát a tervezők után mondom el ezeket a dolgokat, ami ugye legelső azt mondta, hogy ez olyan időtáv, ezt 2021-ben beszéltük, ez egy olyan időtáv, tehát 25 előtt nincs is érdemes nekifogni, amiben az elmúlt 4 évben nem kell. Viszont abban igazat adott, hogy egyre inkább állandósulni fognak valószínűleg ezek a száraz periódusok, és ebben a pillanatban is megtörtént, hogy kevés és rossz minőségű vízből tisztítjuk a Kormosban a vizet. Felsőrákoson már volt probléma, a falu felső részen elhelyezkedő családok vízellátásával, mert ott a nyomásnak kevesebb volt, és Köpecabból egy furt kútból, amely ugyancsak az olt talajvízéből táplálkozik, látjuk el a falut, ott bizony a tavaly ősszel is, és most is problémák vannak, de azt is elmondom, és nagyon fontos, hogy ez nagyrészt a felelőtlen vízhasználat következtében van, mert hogyha csak arra használnánk a lakók a vizet, ami kell, tehát mosni, mosogatni, tisztálkodni, stb., akkor nem lenne ilyen probléma, viszont amikor a 35 fokos melegben az uborkát kezdik locsolni vele, akkor a következőt kell megtekinteni, egy lakó 1 köbméter vízért 93-ban itt fizet, nekünk 1 köbméter víz lejuttatása 80 lejbe. Köszönöm szépen. Más valakinek kérdése? Csaba. Hát én ha ma kérdést kérdeztél, akkor kérdésem az lenne, hogy az iskola előtt, nagy iskola előtt mi szoktam látni közben, akik Rákosra mennek, vagy Köpence Miklósvárra utaznak gyerekek, iskolások, azok a tanapon várakoznak, hogy nem látna valami ilyen kisebb busz megálló létesítményt valahogy, hogy ha esik hova-hoz, legyen ahol beálljanak, tehát mégis. De olyan mobilista arra, hogy most egyelőre legyen, hát tudom, hogy most törig zúznak, de addig. Teljesen jogos, és nem csak ott. Viszont ebben a pillanatban ugye a Kossuth utcának a teljes körű felújítása kezdődött el, ezt látták mindannyian. Ez a munkálat egyrészt mindenképp megtart legalább az év végéig, másrészt pedig szeretném, hogy be is fejezzük az év végére. Nem volt, csak és annyit ne tartsunk. benne lesz buszmegálló helyének a kialakítása. Benne van a projektben. Igen, de ez nem lefedés, nem csak a hely, ahol félrehúzódott az autóbusz, az benne van az egész Kossuth utca, valamint az olasz telek szakaszán is.
ezeknek a buszmegálló helyeknek a kialakítása. Föléje lefedést az teljesen jogos, azt már a jövői költségvetésből kell meggondoljuk, hiszen az idén semmi esély nem volna ilyen ezt felállítani. Azt láttam, hogy Brassó megyei községben, ha jól emlékszem, Ürmösön vagy Apácán mentem át, és légkondicionálóval ellátott üvegfalú buszmegálló van, nagyon szépen néz ki, ugye akkor még láttam más is. Hát remélem, hogy mi is egyszer közeljövőben eljutunk Ürmös szintjére. Köszönjük szépen. Másnak egy kérdése. Az örökös téma a kutyák. Megint csak Felsőrákoson. Van ugyanilyen ezt az akkor most probléma. nem mondom meg. Jegyzőkönyvünk is van. Persze. Tehát ugye a jelentés alapján, amit tettük le a rendőrségre, az alaprendőrségre papírt, azt válaszolták, hogy a jelentés nem arra minden rendben van. Utólag kaptunk egy papírt ugyancsak a rendőrségtől, hogy Rákoson buszanyagok a falun lefilmeztek, a kapvárőt itt így fekülvár 2-3 kutyát a melegbe, kaptunk feladatot, hogy ez volt a problémát oldjuk meg. Tehát ezt nagyon jól látom, csak azt nem tudom, hogy mivel segít nekünk a megyei állatrendőrség ezen a dolognak. Tehát személyes tapasztalatom is van, a saját gyerekeimet féltem az udvarra kiengedni, mert most jelent meg egy pár napja egy ilyen Szentbernát-hegyi típusú óriás kutya, és ott anyászik nálunk az utcába, jön, megy, nem lehet tudni, hogy mi a szándéka, de jó lenne befogni ezeket, amíg nem történik valami probléma. A városban több gazdagéküli kutya van, a faluban kevesebb. Általában minden kutyának a gazdagékot nem nagyon tartja. Itt a több azon között pedig mindenki érteti a kutyákat, senki és van probléma a kutya, mert jelenleg van helyünk, terveztünk is egy vadászatot a kedre, de valami fontosabb kutyákat vélet elhalasztódott, de dolgozunk. Köszönjük szépen. Másodnak kérdése. Ha nincsen, akkor köszönöm szépen a jelenlétet és a ülésbe ezt. Köszönöm szépen részvételt, szép nyarat kívánok mindenkinek!